Halló, halló, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ez itt a No More Light, a saját játékom, ezt fogjuk ma kipróbálni. Ez egy narratív shooter, a posztapokaliptikus idegen inváziók közepén találjuk magunkat, és mindenféle pókokkal, mindenféle lényekkel kell szembenéznünk. Hadd szóljon! No, vágjunk bele, lement ez a nagy csata, amit láthattatok. Szerencsére nem végeztük úgy, mint ők, mert megmentett minket a hadsereg. És itt a nagy kidőlt tripod, lépegető, ki hogy hívja, és itt vagyunk a kráterben. Amit a játékról tudni kell, ez egy narratív shooter lesz, ilyen biohorror stílussal ötvözve, és nem lineáris, hanem egy nyílt világú játék van tervben, több opcióval, több lehetőséggel és több kimenetellel. Na menjünk, ha már lehet sprintelni, bal oldalt látjátok a kis tutoriálokat, amik így mutatják, hogy mit mivel lehet csinálni. A játékról annyit kell még tudni, amit fontos megjegyezzem most, hogy ez egy pre-alpha verzió, tehát nem tükrözi teljesen a játék végkimenetelét, illetve végső verzióját. Ez mondhatom úgy is viccesen fogalmazva, hogy ilyen világok harca Temu Edition. Szóval... Na hát meg is érkeztünk, beszéljünk az első katonával, mert ugye most az a cél, hogy megtudjuk, hogy mi a franc történt itt. Unbelievable. You made it out of the biomass. My whole squad's dead. You just walk out breathing? Yeah. Sokatokban felmerülhet az a kérdés, hogy lesz-e magyar felirat, vagy lesz-e magyar szinkron esetleg. Én azt tudom mondani, ha rajtam múlna, mind a kettő lenne. Magyar feliratot viszont biztosan meg tudom nektek ígérni. Szerintem az nagyon esélyes, hogy össze fog jönni. A szinkron az már kevésbé, mert az már több költség, és nem akarunk ilyen AI szinkronokkal baszkodni, mert egyébként régen is például ez a katona, ez AI szinkron volt, és nagyon nem tetszett az embereknek, meg egyébként sem volt olyan jó, szóval mi elhatárolunk ezektől az AI-os dolgoktól. A játék jelenleg eltévezhetetlenül mutatja, hogy merre kell menni, de ez nem lesz majd így a végleges verzióban, ez egy pre-alpha verzió, ami igazából befektetőknek, kiadóknak és tartalomgyártóknak készült. Egyébként nem lesz ilyen tök egyértelmű, hogy hova kell menni, mert most per pillanat mindent mutat, hogy merre kell menni, hanem a játékosnak kell megkeresnie, vagy összerakni a puzzle-öket, hogy kirakja a kirakóst. Jaj. Nem akarom, hogy észrevegyem, mert abból a halál lesz. Hiába is tudom megállítani a játékot, mert egyébként most ilyen dev módban vagyunk, tehát meg is tudom nektek állítani a pillanatokat. Meg tudjuk gyorsítani is, de beszéljünk a katonával, de előbb szedjük fel ezt a kis lootot itt, mert szükség lesz rá. Fú, ezt már annyiszor javítottam is buildbe, valami nem jó. In the other house, on your left, there's a man, a scientist, working on some kind of a helmet to end all this. A parasite.
it can attach to your mind. Find the scientist, or his helmet. But be careful. Egyébként messze menőleg ez lett a legjobb szinkron szerintem, és ezt a Fiverr-en csinálta egy tartalomgyártó. Szerintem ez zseniális ez a szinkron. És ha megnéztek egy régi videót, talán a Splattercat Gamingnek volt egy videója, ahol még ez teljesen másképp beszélt, azért van különbség a kettő közt minőségileg. Na, hát elérkeztünk a lopakodós részhez, hát itt nagyon kell lopakodni, hogy a kicsi-pici pókunk ne vegyen észre. Ez egy ilyen transformátorszerű lenne egyébként, a idegenek ezt ilyen energia termelő egységnek használják az én képzeletem szerint. Na menjünk! Hopp, itt megkapjuk a második fegyverünket. Egy jó kis shotgun. Amúgy szerintem a shotgun az brutál jó lett a játékban, tehát annyira átadja azt a kicsit ilyen már ilyen Duke Nukem-es feelinget, majd mindjárt megmutattam, csak jöjjön már valami ellenség. Pedig itt kéne jönnie, hát most persze nem jön, majd fognak. Na tehát bejöttünk ide, ebbe a házba, ahol őrült tudósok kísérleteztek azon, hogy hogyan irányítsák a ellenségeket, idegeneket. Na itt a pókunk megjött a pókunk. Vagyis már csak volt. Jaj, jön a nagy pók is, ezt ki kell kerülni, meg kell várni, hogy elmenjen, mert ha észrevesz, akkor jaj nekünk. Na mindegy, a sztori a lényeg, hogy itt őrült tudósok kísérleteztek, hogy a sisakot kifejlesszék, és tudjuk az idegeneket irányítani. Szóval most felvesszük a sisakot, aminek lehet, hogy következménye lesz idővel. Hopp. Itt az inventorink. Minden itemnek megvan a szerepe, és vannak negativitásai is. Még egyelőre nem mindig működik minden funkció, és előfordulhatnak hibák és egyebek. Meg szerintem én úgy látom, hogy ez az inventory ez ma már túl komplex lesz. Ez egy stalkerban jó, de szerintem egyszerűsíteni kell majd sokat a itemkezelésen, meg így mindenen, hogy a játékosoknak még könnyebb legyen a játék, és ne kelljen annyi mindenre figyelni. Na szóval menjünk tovább, itt van még egy kis radioaktivitás, és akkor csapjuk ki a parazitánkat. Tehát van egy ilyen kis parazitánk, amit mi tudunk irányítani. Ezekkel különböző dolgokat tudunk csinálni, vagy küldetésekbe tudunk belemenni. Tehát itt például ezeket meg tudjuk enni vele, amivel plusz Biocore pontot kapunk. Illetve nagyon jó felderítési eszközként is használ, figyeljétek, mert látjátok, ott jön a nagy pók. Illetve fel lehet ugrálni vele olyan helyekre, amivel alapból a karakterrel esetlegesen nem tudunk feljönni, és látjuk vele a lootot is. Tehát például itt van egy doboz shotgun töltény. Menj csak el szépen, jó van. Na szóval, akkor menjünk is ki. Megjött az első képességünk. A Thermal Vision. Ami igazából a parazitának alapból van. De a karakternek is van egy ilyen képessége, amivel lehet látni ezeket a tojásokat, meg ellenségeket is akár. És megjött a második képesség. Ez a hívjunk esőt, nevezzük így, amivel ki tudjuk nyitni a tojást. Na, nyissuk ki az első tojásunkat. És akkor így tudjuk gyűjteni a Biocore pontokat. Hoppá! Jajjaj, figyelni kell ám, mert hát ez nem ír ki, de menjünk is, mert itt meg fog látni a nagy pók is kampó lesz nekünk. A dizájnban próbáltam egyébként
egyedi vonalra menni, valami olyat csinálni, ami még nem nagyon van, és szerintem ez sikerült is. Ezt mindenki megjegyezte korábban is, tehát ezt nem csak én állítom, hanem sokan megjegyezték már, és el is mondom, hogy itt az volt a célom, hogy valami ilyen biomassa idegen invázió ötvezetet hozzak létre teljesen egyedi kivitelben. Ezt a kevés erőforrás ellenére sikerült egyedül létrehoznom. Mert itt, amit láttok a pályát, ezt én csináltam. Ebbe beletartoznak a hangok, a lootok letételettől kezdve szinte minden. Vannak ilyen kis extra dolgok is. Kis ilyen háttérsztori a helyről. Egyelőre még a maga egyszerű módján mutatkozik be ez a dolog, de ez ennél sokkal komplexebb lesz majd a teljes játékban. Tudunk lootolgatni. Nagyon nehéz itt nekem játszanom, mert én mindent tudok, hogy hol van, szóval így elég jó színészi munka kell ahhoz, hogy én ezt bemutassam nektek. Na, hát elérkeztünk a következő ponthoz. You're wearing it. Damn it. Haven't you heard what happens to the ones who try? They lose themselves. Piece by piece. Until there's nothing human left. And now you're next. But hell, maybe that's what it takes now. Maybe that's the only way we survive. Listen. És itt van elsőnek szó a Hart állomásról is, ahová majd fogunk tartani. Probably the bug's handiwork. Or should I say legwork? No comms, no reinforcements. So you need to get it back online. Man, the pressure's already crushed us. My squad's gone. I'm next. You, well, you're still alive. Maybe thanks to your hazmat suit. Fine. Maybe someone hears the screaming and sends help. Maybe. Or maybe it buys us another day before we're wiped out. 30 years of invasion? You're still asking that? They're the end of the world, that's what. Slow, patient, chewing us up one bite at a time. And Na, hát megkaptuk ezt a hatalmas, bonyolult küldetést, ami úgy szól, hogy Find the Flamethrower. Azaz keressük meg a lángszórót. Hopp, egy C, egy vakcina. Van olyan tárgy, amit egyébként többször is lehet használni, például ez. Szóval egyébként gyógyítjuk a vérzést, mert itt most láttam, hogy kicsit véreztünk. Na, menjünk, keressük meg azt a lángszórót. Itt mindenki szabadon mehet, amerre akar. Egy küldetést többféleképpen is meg lehet majd oldani, ezt be fogom nektek mutatni mindjárt. Itt is van egy kis loot. Szerintem látjátok, lehet látni a lootot is. Jajjaj. Hát vele kár leállni így verekedni, mert végünk van pillanatok alatt szerintem. Jajjaj. Ajjaj. Ajjaj. Befelé. Befelé. Használjuk a parazitát, hogy megnézzük merre van. A hókempeltél, mert tuti, hogy nem ment még el, itt maradt valahol. Épp ránk vár, hogy megmozduljunk, vagy valamit csináljunk. Aha. Jó van, visszamegy. Átmegy a fán, meg minden. Jó. Hát ezt könnyen megúsztuk. Hoppá, egyikben sem volt semmi. Ezt azt jelzi, hogy feljön ilyen két putri kukaca. Jaj, azt a kurva. Hova menjek? Öcsém, futás. Feljön két putri kukaca földből. Közben belövünk egy injekciót.
Már meg fogunk pusztulni, mire odaérünk a... Mennyi pók! Atyavilág. Ide csak nem jön be. Szeretnénk, hogyha a játékosok különböző szituációkat többféleképpen meg tudjanak oldani. Ezt fogom nektek most bemutatni. Na, hát itt ez a házikó, ahol az előbb futottunk. És ez egyébként zárva van. Szóval itt a bejutás, ez úgy történik, hogy itt aki kicsit körülnéz, az rá fog jönni, hogy itt fel lehet mászni, egy kicsit lootolunk, és aztán bemegyünk a parazitával. Majd kiszabadítjuk az egyik embert, akivel az ajtót szépen ki fogjuk nyitni. Közben a karakter össze-vissza beszél, mit halljátok. Na, kijutottunk, hol is van a karakterünk? Ja, az ott áll fönt. Tehát mi meg ott vagyunk, mint látjuk magunkat. Na, most már ketten vagyunk, de én azt mondom, hogy bővítsük még a sereget, úgyhogy elvileg itt is van 3 túlélő kint. Még hozok ki egy katonát magunknak. És neki, ha akarnék, tudnék adni fegyvert, sőt adok is neki egy fegyvert. Egy MP5-öst. Fel fogunk vele venni egy MP5-öst. És most már 3-an vagyunk, tehát összejött a nagy csapat. Tehát, itt az a pókerdő, ami egy rendkívül veszélyes hely. És itt simán átmenni karakterrel egyenlő a öngyilkossággal kb. Főleg egy új játékosnak. Ezt rögtön meg is tapasztalja, hogyha valaki oda befut és elhal egyből. Szóval, itt mehetünk most már úgy, hogy 3-an nekirontunk az erdőnek. Az mit csinál ott? Azt figyeld. Itt nekirontunk az erdőnek 3-an, és akkor lesz, ami lesz. Vagy megfogjuk őt, és akkor elcsaljuk vele a pókokat akár, azt is tudjuk csinálni. Illetve mi egyedül is tudunk menni. Plusz, amit itt most láthattok, hogy egy pókot szépen elfoglalunk, aztán elkezdjük itt írtani az erdőt. Én most ezt fogom választani. Szóval menjünk. És reméljük, hogy nem fognak ránk lőni a társaink, bár mondjuk sanszos, mivel hogy pókok leszünk. Kíváncsi vagyok, mi történik, ha oda megyünk. Még nem is teszteltem ezt. Na, bám. Mi vagyunk a pókok. És itt állunk 3-an, látjátok? Nem lőnek rám valamiért. Nem vagyok veszély. Nem baj. Ezt majd javítjuk idővel. Na de, kezdjük el írtani itt az erdőt. És mint látjátok, limitált a dolog. Tehát nem a végtelenség lehet ezt használni, mert azért túl OP lenni. Én azt mondom, hogy én így is túl OP az egész, mert ha valaki ráérez, akkor pillanatokat ki lehet gyepálni ezeket a pókokat. Na, és már biztonságosan át tudunk menni ezen a részen. Ha minden igaz, már nem lesz több pók, és ők egyébként követnek minket. Hoppá, még ott van egy pár nagy pók. Hát ők ott megálltak, úgy gondolták, hogy ott jó lesz. Van már ott segítség a háttérben, le is gyepálták. Szóval tiszta a terep, mehetünk tovább a következő részhez, ami elvezet minket a lángszóróhoz. Körülnézünk.
No, elérkeztünk egy újabb részhez, ami már belevezet minket a viharba és a harp rejtelmeibe. Jajjaj, az a nyádat. Hoppá, jön még. Kicsit vérzünk, ezt meggyógyítjuk. Fellútoljuk a dolgokat. Jó, nincs máshol loot. Jó van. És megyünk tovább. Ezekkel már nagyon vigyázni kell, ezek más fajta pókok. Két emberke nem jön? Ja, ide már nem követ. Új, mert olyan vihar lesz. Én szeretném azt is a későbbiekben, hogy a karakterre jobban hatással legyen a vihar, tehát a mozgására, a sebességére, egyéb dolgokra. Még egyelőre ez nincsen. Bám! Kettőt egy csapással. Ezt úgy hívják. Ez a No More Light. Azért csak beszedtem egyet, pedig én tudom, hogy merre vannak, de egyet csak sikerült beszedni. Meggyógyítsuk magunkat gyorsan. Na, aztán nekem ez a vihar nem tetszik, emberek, úgyhogy megfogom és nyomok egy 8-as gombot. Köszike, mehetünk tovább. Egy kicsit felüdülés a nagy viharban, ez a jó idő. De sajnos mindjárt visszajön, mert ez csak bizonyos ideig tart. Itt jön egy következő feature, amivel egymás ellen lehet fordítani az ellenségeket. Ezt meg is mutatom mindjárt. Illetve meg is tudjuk őket állítani. Tehát ha nincs közelben ellenség, akkor ők nem támadnak értelemszerűen senkit, és de támadják egymást. Jóval nem szóltam, figyelj csak. Nézzük azt a csatát. Harcoljatok. Azaz, gyerünk. Igen, hát még vannak bajok azért. Hoppá, látom, hogy Toxic Infection az nem elég jó. No. Én azt mondom megint, hogy csináljunk egy ilyen jó időt, és parazitával itt menjünk el. Szerezzünk valami ellenséget, amivel itt felderítjük a dolgokat. Mik vannak itt? Vannak pókok, két különböző pók van. Illetve ha minden igaz, van itt egy darázs. Darázsal akarok repülni, szóval most repülünk egy picit. Előkészítjük a terepet a bejutásra. Elég is volt. Tehát én azt mondom mindenkinek, hogy elég taktikus játék lesz, és többféle játékosi bejutást lehet majd élvezni a játékban. Lehet menni így is, ahogy most megyek, hogy lövünk mindenkit, aki jól játszik, annak ez tetszeni fog.
De lehet úgy is menni, amit láttatok az előbb, hogy taktikusan, előrelátóan is átnézünk mindent. Hozzáteszem, tényleg még egyszer kihangsúlyozom, hogy ez nem lesz ennyire egyszerű meg nyers, mint most. Tehát most azért ilyen nyers, mert erre volt idő, illetve próbáltuk minél egyszerűen bemutatni ezeket a új egyedi feature-öket a játékban. Jaj. Fegyver, és ott a lángszóró is még. Csak gyorsan gyógyítsuk meg magunkat, mert meg fogunk pusztulni. Jó, hát az idővel legyógyul elvileg. Szerezzünk még egy kis rótot. Lesznek ilyen pontok is, ahova úgy lehet csak bejutni majd, hogy bizonyos tárgyakat szétverünk, vagy elégetünk, ilyesmi. Na, nézzük meg a harpot. Kellene gyűjteni bajokort. Itt a harpállomás. Na, itt ám tudunk csipegetni, bajokorokat gyűjteni. Azzal is nagyon vigyázni kell, mert hirtelen jön ám elő, és meg tudám látni. Tehát, ez jobb azért. Kapott egy kicsit. Egy történünk maradt, úgyhogy be kell osztani, és hadd jegyezzem meg, hogy úgy is lehet a játékot ám játszani, hogy fegyver nélkül, mert ezeket a képességeket kihasználva, ha valaki nem szeret így lövöldözni, meg ilyesmi, akkor tudja a játékot használni, akár fegyver nélkül is, meg óvatosan megy, ajjaj. Hát ne így, mint én, mert ez állat, hogy így befutsz ilyen helyre, és már van 54 bajokolunk. Ajaj. Hallottam, hogy jön.
Jaj, ne! Ahhoz, jó van. No, hát akkor itt most az a baj, hogy nagyon rossz idő van, és ezen kéne változtassunk. Úgyhogy ez egyfajta puzzle is. Tehát nincs egyértelműen semmi leírva, hogy itt mit kell csinálni, van egy kis segítség. Ha itt ezt felvesszük, itt azért nagyjából írja, hogy mi a szitu, de valakinek még ez sem egyértelmű, ami nem is baj. Hát nem szabad mindent a szájába rágni a játékosnak egyébként, én úgy vagyok valahogy. Azért valamit gondolkodni kelljen már a játékban, szóval itt van két kapcsoló, amihez majd nem férünk hozzá, csak előbb el kell égetni ezt a két biomasszát. Közben nem tudom, észrevettétek-e, de a karakternek itt, itt már majdnem, hogy szárnya nő. Szóval, ezt a két kapcsolót kell egy időben tartani. És meg fogjátok mindjárt látni, hogy mire gondolok. Egy másik túlélőt, és most már szerintem azért mindenkinek világos, hogy lesz itt a dolog. De meg lehet csinálni úgy is, hogy ide se jössz, tehát hogy ide se jövök a karakterrel. Figyeld, meg is mutatom nektek. Elengedem. Mit tudom én, felmászok vagy bejövök ide egy biztonságos helyre. És akkor mondom neki azt, hogy te maradjál itt, tartsd ezt a kapcsolót. Szerzek még egy túlélőt. És induljon a banzáj. Működésbe lépett a harp. És egy új képesség szintén, ami 20 bajakorba kerül per használat. És elég OP. Mindjárt meg is mutatom nektek, egy ilyen férget tudunk a földből hívni. Csak siessünk, mert itt közben meg telik az idő. És jön a sereg. Na most a jó a spawn. Tehát most lényegében védeni kell a karaktereket. Hát azok ott valami beragadtak, nem baj. Lerotáljuk őket szépen. Hol vagyok már? Hol vagyok arccal, és lássátok, jó kis tiszta idő lett. Még egy pár darab ellenség ott jön. De már az jelent, a pár darab a francokat jön, egy csomó pók. Na mit csináljak? Jaj. Hát használjuk ki a parazita előnyeit, én azt mondom. De gyorsan. Gyere ide. Ne, basszus. Na, azok ott jól összebaltak. Megmentett minket, hogy még volt annyi pontunk, hogy ezt a skillt el tudtuk használni. És ez nagy mák. De hát a Toxic Infection az megint a legekben van. Esszük a gyógyszert, mint az állat. Egyébként később ezen is fogunk egyszerűsíteni, mert én már most látom, hogy ez így nem jó. Tehát ez, hogy meg kell nyitogatni ezt a menüt, ez így nem lesz jó. Valahogy a quick slotok irányába kell ezt terelni. Közben keresnek minket. What?
stop kidding around. Hop in and we'll be waiting for you on the other side. Over. Kaptunk egyet egy picit. Ne tévesszem meg senkit, mert a játék nem ilyen könnyű, ez csak nekem könnyű most. Na, irány a következő rész. That's not just a hazmat suit. Those legs. Your arms. Christ. You're the one who cleared the harp? You don't look like a man who makes it back out. Used to it. You shouldn't even be here. The portal tech burns through biocores like candy. The Greys don't hand it out unless they've got a reason. And you, mutating freak? What's their game sending you? You're really new to this world, aren't you? We're under attack, so we'll save the explanations for later. Now get to the battlefield and move, before I decide you're one of them. Hát mint látjátok, a karakter azért kezd kicsit átalakulni, úgyhogy nem biztos, hogy jó ötlet volt felvenni azt a sisakot. Későbbiekben majd lesznek olyanok is, hogy bizonyos emberek, frakciók, vagy egy adott küldetésnél barátságtalanok lesznek ez miatt velünk, sőt egyenesen lőnek majd ránk, szóval így kettő tűz közé fogunk majd így szorulni a karakterrel, és el kell döntenünk, hogy maradunk emberek, vagy leszünk bogarak. Ő volt a szürke. The lab team wants to see you right away. Head into the bunker, locate the lab downstairs and find the team. They've got something special for you. Na, azt mondja, menjünk le a bunkerbe. A bajokor pontom nem nagyon van, 4 darab bajokor pontom van, úgyhogy ezt valahonnan majd gyűjteni kell. Egyszerűbb így nézni a lootot, csak ennek költsége van. Nem igaz. Egy bajakorpont. De a bajakorpont egy bizonyos szintig egyébként töltődik vissza. Azt hiszem 10-ig visszatöltődik szép lassan. Hogyha valaki esetleg annyira nem találná magát, hogy nem tud egyet se szerezni, akkor mindig legyen az adott küldetés az annyi, hogy meg tudja csinálni vele azt. El tudunk menni többféleképpen. Én most itt fogok lemenni, mert ez szerintem sokkal menőbb ez a rész, mint a létrás. Felderítünk előtte. Na, miért akadtál be? Menjünk.
Milyen jó, hogy még parazitálva jöttünk le. Mintha nem tudnám, mi van ott, úristen. Ezt a színészi játékot. Na, essünk le. Lejutottunk. És jöhettünk volna másik irányba is erről. Akár. Csak megmutatom, hogy ez a két irány van ide. Lesz majd egy harmadik is később. De itt valami kevés az életünk. Hopp, elfogyott a nagy medkit. Ez baj. Ó, van imitar, ez az. Hát a lángszóró helyére szerintem én ezt lecserélem, vagy a shotgun helyére lecserélem. Van egy fejszénk is, akár azzal is tudunk csápolni itt ilyen indákat. Jó ötlet, de mindegy. Na, menjünk a tudóshoz. No, this can't be. The parasite helmet? You're wearing it? And those limbs? What have we done? He knew it was unstable. We knew it would twist the host, but we built it anyway. And now, you're proof of our failure. Don't you think I know that? We sent good men and women to their deaths believing this device could save them. And instead, we turned them into experiments. And you're the worst of it. We made you into something that is... You're right. Forgive me. So you know, we worked on a serum, and we're close to cracking a way to disrupt the Queen. Maybe even end this invasion. You need to grab the prototype of the serum and take it to the southern base for further developments. The container of the extract is in the main room next to us, behind the glass walls, but those blue exploding spiders blocked the door with a biomass blob, as if they knew what we were working on. No, not this time. Fire won't work on this one. We tried, we failed. But there is something else. A new controller, an advanced parasite unit. It was our last project before the swarm broke in. It's untested, dangerous, but it might cut through what fire can't. Me? I stay. I owe it to the dead. To finish what we started, or die trying. You carry our sin now. Just pray it doesn't... Ott egy szám. Eltéveszthetetlenül mutatja, hogy merre kell menni, és itt van szürke barátunk is, aki az előbb megmentett. Kérdezzünk is tőle valamit. You are not from this time. Much may seem strange or new to you now, but you'll adapt. I know more than you might assume, and you have only begun your journey. This helmet will change you, unlocking abilities that are far beyond human comprehension. Ask away. No, kérdezünk egyet, mert amúgy lehet tőle elég sok minden, de egyet fogunk kérdezni. The biomass preserved you. You were dormant, untouched for years. Your brain remembers nothing of that time. Your mind was reshaped when you put on the helmet in the village.
És elbúcsúzunk tőle, és megyünk, vesszük fel a parazita kontrollert. Hoppá, ez a parazita már repülni fog, emberek. Nézzük is meg. Yeah. Szóval azt mondja, hogy nekünk vissza kell menni. Mindjárt ott vagyunk egy 20 méterre. És itt ezen be kell jussunk. Ezen a részen. Aztán el kell foglaljunk egy pókot. És egyébként erre a játékosnak kell rájönnie, tehát nem úgy van, hogy ki van írva fixen, hogy ezt kell csinálni, hanem a játékos kell kilogikázza, hogy itt most mit kell csinálni. De azért nagyjából fel van vezetve, hogy lehessen érteni. Jaj, hoppá. Nem számítottam rá. Na jó, igen. Kis anomália. Bassza meg. Nem baj, felvettük. Keressük meg a kártyát. Meg is van a kártya, és mostantól ránk van bízva, hogy merre megyünk ki, mert 2 járat van. És mind a 2 tök más irányba visz. Az egyik egy puzzle-be visz bele, egy ilyen puzzle logikai feladatba, a másik pedig egy ilyen barlangon visz keresztül, egy sokkal nyomasztóbb helyen. Viszont akkor elkerüli a játékos a puzzle-t. Tehát ilyen többféle kimenetel van a dologba, egyelőre még csak 2, úgyhogy menjünk ki a puzzle-ösön. Kiértünk, végre napfény vár minket, és mehetünk is tovább. Hoppá. Hoppá. Na, erről beszéltem, és itt a játékosnak meg kell oldania, hogy itt mégis mit kell csinálni, mert értelemszerűen egy idő után elfogy az életünk, mert ugye minden egyes esés életet vesz le. Szóval picit gondolkodni kell, de azért, ha valakinek van egy kis esze, az ilyenkor kilövi a parazitát, és itt azért többet lehet látni már, meg ezzel át lehet jönni, az meg a másik. És itt van egy pár ellenség, és van egy ember is. Na szóval, szerintem itt azt kell csinálni, hogy megfogunk egy pókot. És deaktiváljuk. Mert az emberekre volt programozva. És megyünk tovább. Kihívom ezt a túlélőt. Segítsen nekünk. Jó. Jön velünk. Elvileg. Elkezdtük egy olyan részhez, amit nem annyira láttatok még, mert szerintem a videósok erre nem jöttek el. Legalábbis azt érzékeltük, hogy sokan nem jöttek el idáig. Elég hosszú volt a demo. De itt már tudunk használni a rulgánt is. Látjátok, és nem engem támadnak. Jaj, te hova mész, te úgy meg fogsz halni arra. Elkezdte püfölni a pók hulláját, most meg egy pókkal. Hát a pók azt ki fogja nyírni. Ó, és már megy rá a kell.
Na én azt mondom, hogy nézzünk be itt a loot gunnál, hogy mi a helyzet. Hát itt már ki kell lőjem, ez mert felénk jön. Kicsoljuk itt a terepet. Jó. Szerintem most már nyugodtan át tudunk menni. Jaj. Az anyját. Hoppá. Baj van. Ez fájt. Gyorsan menni kell innen, mert meg fogunk halni. Ott a tripod. Na, itt akkor megmutatom a gránátvetőt, mert amúgy ez is van. Én újraindítottam közben a játékot a labornál is. Most már be tudunk menni ide. Kicsit gyűjtögetünk, itt is van egy gránátvető, de máshol is van. Jó, nekem nem kell 2. Azzal nem kéne harcoljunk. Szerintem. Ott van 2 krumpli. Potato PC. Jajjaj. Hát az most ide fog jönni. Én azt mondom, hogy kapjuk el előbb mi. Egyelőre még most mindent így el lehet kapni, hogy ki lehessen próbálni, lehessen fanolni, meg mit tudom én, de később ez nem lesz ennyire egyszerű. Tehát valószínűleg ezeket a tripodokat nem lesz ilyen könnyű elkapni, mint ahogy most látjátok. Elvisszük innen jó messzire ezt a tripodot. Ez miért nem sebez? Na mindegy. Hát hibák azok még vannak bőven. Ugye nem jössz vissza, de visszajön. Akkor pedig futás. És itt csak a képzelet szab határt, meg a sok kreativitás, hogy mi lesz ennek a játéknak a sorsa. Én bizakodó vagyok. Kommentben írjátok le a véleményeteket, illetve ha tetszik a videó, dobjatok egy lájkot. Au, meg fog ölni, kifulladunk. Hát igen, a tripod, ha észrevesz, akkor kampó. Ennyi lett volna ez a videó, emberek, remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot és kommenteljetek, írjátok le mi a véleményetek a játékról. Ez lett volna a No More Light, még van mit javítani, de szerintem nagyon jó az irány, és vannak benne olyan dolgok, amin kiindulva egy egész klassz játék jöhet ki, egy egész komoly játék, úgyhogy hajrá mindenkinek, sziasztok! Köszönöm a figyelmet!